10, 5, 4, 2, 1, most 150, jobb 12, éven, átvág, gumis, bal 2, tempó, gyerünk, 50, bal 2, tempó, gumis, 50, jobb 3, gyerünk, ez az, ez a beszéd, jobb 3, gumis, bal egy gumi, gyerünk, 200, sima bal, balon átvág a jobb 2 gumisba, tempó és 100-ra lassító jobbról. Gyerünk, ez az. Ez a beszéd. Sima bal balon, sima jobb a bokor alatt gumis. 100, jobb 2 erős. Jobb 2 erős. Gumis. Íven. Rajta 100-ra lassító jobbról. Kétszáz. Szép. Sima bal ív. 100. Bal egy átvág a jobb 2-be. Ez az új aszfaltos. Jobb 2-be. Gyerünk rajta, sima jobb 22. Ez az. Jobb 22 erős. Ez átfolyás, gyerünk. 50. Jobb egy fék rajta, 50-re lassító jobbról. Jobb 3, bal 22, rajta sima jobb átvág a bal 3-ba, sima jobb átvág a bal 3-ba, rajta jobb 2 gumi, rajta bal 1, jobb 32 gumi, ez az, gyerünk, 50, bal 1 íven, bal egy íven, 100, bal 123, gumis végig. Gyerünk. Jobb 2, gumis átvág a bal 3-ba. Gyerünk. Jobb 4. Jobb 4, volt jobb 1, 150 bal 23 erős, gumis. Jobb 3 erős, gumis, végig. Sima bal, gumis, és rajta jobb 33 hosszú. Gyerünk, ez az. Rúgjad! Mekkorát durrant a végén! Állítsd a kamerát!